harmadnati küldivejével folytatjuk. Akkor menjünk be a városba, kérdezzünk körben mindenkit. Elnézést. Köszönöm. Itt, ha jól emlékszek, arról lesz szó, hogy ellopták valakinek a pálcáját, és meg kell keresni. De ezt annyira nem lesz történő, annyit mondok. Mrs. Rabe should be nearby. Föl. Kell menni. 3 seprő talán lesz a hely. Igen. Oh, Isco, what have I done? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Elrapolták, meg elvették a pálcáját is. Some evidence worth hanging on to. Thank you. Now to find Mr. Bickle's other 2 friends. Otto Dibble works at Gladrags. I should check there. Voilà. Please tell me you didn't take it, but perhaps... Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I would like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it up for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rose. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Now hurry off before Mr. Hill returns. Where was I? We're on the right track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Se tudja, hol állt a csávó. Menjünk. Úgyhogy
elnémultam, de én is hallgattam közben. Meg tudjátok, nem szabad beszélni, ha beszéltek valakivel. Udvariasságból is legalább végighallgattuk. Mert ha lenne fordítás is, nem biztos, hogy pontos így. Ha jól lenne magyarul, akkor tudnánk olvasni is, meg... Én értem a sztorit, már kijártottam csak. Hello there. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence. But I fear... If you... Hát hazudik amúgy. De se hallgatjuk végig, mert hazudik. Harlow does not like people Azt majd talking, nem látta a csávot, as you de... already Hello, know. Amora. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. Jó. Revelio. Jó, tényleg pocit kellett volna földni, nem baj, majd visszagyűjtjük. Vissza kell menni a városon kívül, csak... A szöveteket nyújtsuk már be. Utána majd kint visszafelé, mert ide kell majd visszajönnünk is. Ha jól emlékszek. Amit nem vettem itt, megvárjatok, mert... Hello, be with you in a bit. De mindent megvettem. Now, you let me know if there's anything else I can help you with. No one can say I don't keep a stacked shelf. Mindig felvásárolom ezeket a növényeket, mert jól jön. Akár. És nem is olyan drágák a... Annyira árulják. Eleinte főleg, ameddig nem tudjátok ezeket termeszteni, ajánlatos felvásárolni, ha jártok ilyen leveleket, mert láttátok, hogy elég hamar elfogyott a első oldal, amit szaktuk a csajsznitól, meg is tarthattuk. És olyan gyorsan elfogy, hogy kettős piszoktok megint nincs. És ameddig nem tudjátok így termeszteni, mint én, már túltermelésem van, addig csak vásárolni tudjátok bizonyos helyeken. Meg tudni kell, hogy melyik szint, de a... Na? It's like Natty to be late. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. Natit elfogták, menjünk vissza. Ezt miért kellett dublán tenni? Elnyollt, hogy Natinak kellett volna szólni, és Nati eltűnt. Most próbálom visszafogni magam. Ne tüntessek. De nem biztos, hogy megy. Kis allergia. Natty must be around here somewhere. Elnézést, nem még befogtam is. Oh, igen. Nati követett, és így itt hagyta a pártáját. Natty's wand. She can cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. De még ott valami van. Elnézést. Hagyja. Világ, és kövessük a lábnyomotokat. Itt átveszem. Nosy little students get what's coming to them. Igen. Revelio.
Mert ha véletlenül nem tudnátok, vagy nem látnátok, elvileg azt is kijavították legutóbbi. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Volt nem mutatta a lábnyomokat. Elvileg ezt lábnyomatokat kéne követni, de amikor először kijött, akkor szerintem pont egy szárnyal találkoztunk, és nem csak én. Ezeket kell amúgy előre húzni, és itt is. Jó. Ide. A hidden door. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Itt van pénz. Ha jól emlékszik, itt lehet tapaszkodni, pakodni, de nem fogunk. Natty, kerek meg Natty. I'd better be sure I'm not seen. Revelio. Itt lesznek egy páran, megírjátok. Only a Hogwarts student would be arrogant enough to come in here alone. Valamiről beszélgetnek, csak hol láttam a... Mit láttam volna? Itt. Nem csak a mi pénz, az pénz. Revelio. You'll feel that tomorrow, if you last that long. Go out of your eye. Rise and fight. To your knees. Quite conductive, aren't we? Do that again, and I'll... What are you, shy? Now to finish the job. If people don't want me to steal their valuables, they better get a really good lock. I'll make you... Oh. Revelio. Nem úgy sikerült, gondoltam, ahol még van egy amúgy. Mert még nem tűnt el. Mindnek el kellett volna. Aha. Mondom. Már kellett volna tűnnie, hogy... Revelio. Itt van. Ez lett hallani. Hey! Mondom, de hol? De fönt. Te mölti a foglyokat. És mire étemetik, ki is rabolom őket. Nem, csuklik. Lehet hallani, hogy mit csinál.
Ha nem csuklik, akkor látom. Nem tudom, hol van. 1 vagy 3-nak kell elvileg lennie. Még. Jó. Újabb sapka. Bombarda. Leviosa. Guardian Leviosa. Revelio. Vannak itt ügyletlen. Bocsi, hogy nem tudom miért, akkor miért. Elvileg nincs olyan, hogy halljanak, de annyira próbálok chatbe lépegetni, hogy Bombarda. bombánál. Ez hova vitt előtte? Mennyi? Van? Valamelyik csak odaállni. Észre se vesznek. Itt járkálok. Most 2 van. We should speak to her again. Perhaps she'll tell us where we can find that friend of hers. Tell us. Expulsion! Bombarda. Leviosa. Wingardium Leviosa. What are your thoughts on electricity? Ah, you benders! Had enough? Now, this has become personal. Might want to look up. Shame nobody saw that. Van poti? Annyira nem kell poti Revelio. csinálni. Lassú. Vagy el kell jönni. Mutatja is a nyíl, hogy mindegyik oda vitt amúgy. Mind a 3 ott van, mert Nati is ott van. Föl kell mászni. Otto Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. Revelio. Na, most még ott van. Ott is van valami. Kezdve kicsit elegem menni a cégból, nem szálltam. De ilyenkor megértjük. Book of poems that was taken from Agabus Filbert. He'll be thrilled to have this back. Kut is megtaláltam, hihetetlenek vagyok. Itt nem mondták volna, ja, itt van. Wingardium Leviosa. Nekem egy belegom. Natty must be here somewhere. You found us. I knew you would realize I had left my one for you. Yeah. Speak to Mr. Rabe. Revelio. He will tell you what you need to do. Alohomora. No?
Oh. Na, akkor neked is pálta. Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right. Thank you for coming. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Mr. Rabe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. Magának kinyitja. Martinak is odaadom. Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. But be careful. Thank you, my young friends. Be prepared for a fight. These Ashwinders must pay. Holnap nem biztos, hogy leszek, mert attól függ, hogy a helyettesítenem kell, még ma is kellett volna, csak nem megloptam, elegedett a főnök. Hamarabb, holnap, ha helyettesítek, akkor nem lesz. Ha nem helyettesítek és hazajövök időbe munkába, akkor meg folytatjuk, majd ahol abba hagyjuk. Tehát a mámmal még nem tudom melyik felénél adok a nőnek, mert tudom, hogy majd vissza kell múltba is utatni a 3 eleke miatt. Let's find Officer Singer and put an end to Harlow. Az itt nem már csődbe legyél, kösz. No. Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife. Miss Onai, your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. Yes, officer. Do you have enough evidence to take down Harlow and the rest of Rookwood's men? Well, it's certainly a good start. We shall see. But you can leave this to me now. Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. Na, meg is vagyunk. Kezdfordíték. 34. Ilyes vagy. Kicsit laggulunk. Már ma nem folyásolja be a továbbiakat. Hova kell mennünk most? Jaj, tudom. Mert csak a ET van, nem? Igen. De azt meg csak később tudjuk megcsinálni, ha oda elérünk már. Várjunk csak. Aha. El kell menni a katakombákba. Azért néztem úgy meg. The Ashwinders have ceased pestering me. I suspect that's your doing. Thank you from me and Rosie both. We're just leaving for our honeymoon, after we tell Mr. Hill of our recent marriage.
Wish me luck. Sok szerencsét miért? Kaptunk. Várjátok. Kapunk valamit, vagy? Csak azért, hogy... Várjál. Ez valamiért szólt. Nem? Over a boss. Nem tudom ki volt. Ja, köszönj a fiát, hogy megmentettük. Jó, azt hittem valami úgy küldik. Sorsnak a nyugunkba. Welcome back. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. We'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Amúgy egyik legkönnyebb könnyű most. How will I gain access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do. Csak nem tudja, hogy. Ezért Professor Fig fog ebben segíteni. Csak fel kell mennünk sajnos. Mert Professor Fignél tud mi is tudjuk, hogy van egy body, ami embereket átváltoztat hatalmivé. Az nem is más, mint a... Csak akartam nevetőnőm, a igazságszénum, minden eszembe jut. Nagyon hamáig vagyok ott, úgyis jó ki. Alohomora. A célumban meg a... hogy hívják már? Tudjátok, amivel... úgyis majd még kiderül, de... Amivel át tudtok változni embereké, más embereké. Nem jött eszembe, sátok. Pedig biztos, hogy itt van a nyelvemen, csak most valahogy nem jött eszembe. Végre voltunk. Hát... Nem mondom ki, hogy... Hát üveg. Nem összetöltem egy üveget. Confringo! Accio! Revelio! Hogy hívták? Nem fog eszembe jutni, pedig itt van a nyelvemem. De mindig a izében színum jut eszembe, de az a izé... A... igazságszélum. És a...
Nem mondtál Rimonne, hogy fejenként legalább 100 ponttal megsétálnénk a hátjárat. Aj. Na, menjünk be. Hát nem tudom, nektek mutattam el már. Voltam már itt, tudni már. Akkor van még egy titkos bejárat. Látjátok, hogy ezt néznek. Arra nincs. Ó, másra kéne lemennem. Látjátok, hogy milyen gondolok. Revelio. Várjatok. Most már vagy nekem egy megint megvan. Az adátet hogy kell fölvenni? Na menjünk. Nem el. You are the talk of the school since you saved Mr. Rib and I from the Ashwinders. We have come so far. We should discuss the next... Revelio. Jó, hogy csak... Hogy álljunk? Olyan mondjuk előttem lesz, hogy mutatom, mert... Revelio. Menjünk. Ajaj. Ahogy látom, nem akarja igazságot a játék. Akadunk. Eleget doktornő. Professor. Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And, sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well, you'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So use potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait,
Doesn't Polyjuice Potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have Polyjuice Potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the Ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. No. Is vagyunk. Mint ha nem is mi lennénk. How do you feel? Convincing. As we... Now, to find the headmaster's house elf. Mondjuk nem mondják. Pártánk sincs, mert professzorunk vagyunk. Még a nyögésem is az. Édes. Na vele? Do you have a moment, Professor? Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only... you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student? Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. I thought I heard the headmaster approaching. Nem láttam még a igazgató urat futni. Na most látják? Chewing with your mouth open? Where are your manners? Headmaster? Yeah, what could he want? I haven't time for any of you at the moment. None. None at all. Move Professor, a word? Professor Black? Again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. What did we do to deserve him? You call that a shine on those boots? Do better. Thank you, Rich. Most azt hiszem, hogy miért tiltotta be idén a Kidditchet. Vicces sokkal. I hope it's not about anything I've been doing. If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. Now, Professor, a word, please.
Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumours of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. A wonderful job. Leeway for Professor Fig. I'll never understand that man. That ought to give Professor Fig some breathing room. Wait until Master Ahem. Attention, students. I hereby decree that the Great Hall be forthwith decorated in the Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. But certainly I remember. It's still stronger together, no? Master has made Scrope laugh. But certainly I remember. It's still stronger together, no? Master has made Scrope laugh. Of course I remember. It's the Black family reigns. Is Master giving Scrope a test? It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Na, ajaj, kezdődik. The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Mindjárt elmegy a porsó hatás. Azt jelenti a büfőgés. Made it just in time. It's wearing off. Jaj, megyek. Fig was right. I can't believe it worked. Now, to speak the password to the Ahogy 3 gargoyle. büfőgés azt jelenti, hogy vége hatásának. Fesztó pintin. Ama is. Ezt csináljuk, mert ez izgalmasabb. Most inkább Natival később foglalkozunk. Mennünk kell professzor. Szőhez. Azt meg itt a head. Föl. You really sure? Mielőtt.
Mindent kérdeztünk a Manójától, csak azt nem, amit kellett volna, nem baj. Apa vissza. Jó, és itt. Jó. Ja, jön professzor, én már kinyírom itt a csapatot. Hopp, és jobbra. Kicsit könnyebb dolgunk van, mert most 34-esek vagyunk, mindjárt 35-ösök. Kicsit könnyebb lesz, mint amikor én jártam itt, mert kicsit kevesebb szintű voltam, és hát majdnem levertek engem. Már magasabb szinten menjünk mindenhová, mint kéne. Elvileg volt, de... Jó. Hát puti elég. Holnapra mindenképp főznem kell, mert... Ha most nullára repukálom, és amúgy akkor fogja megboszni ezt magát, amikor ugye utolsó a főellenségénél, mert így is aki játszott már, kijátszotta, az is megszívtam már. És hova kell menni? Revelio. A igazgató szobájában vagyunk most sétán. De finom lehet a valami cukorokkal. Nem minden professzornak a izé. Ha valaki nem tudná, a patogos cukorka a kedvence volt. És... Hát itt még figyelmeztetni is, hogy vigyázzon, mert a patogos cukorka a chip. Meg ezt a mungyédességekből például a kedvence a citromos citromos por, és az első részben, ameddig várják Hagridot, első filmnek a könyvében, csak könyvben volt benne, amúgy, hogy citromport fogyaszt Dumbledore, mikor várják Hagridot a gyermekkel, és meg is kérdezi már valamból professzort, hogy kérek citromos port, meg valamból rá is kérdez, hogy mit, mondja Hagrid. Ne gyorsan akartam mondani. Professzor, hogy kérek kis citromos port, meg valamból professzor kér, egy kis citromos italport. Mondja neki, meg valamból nem kell. És akkor mondja a Dumbledore professzor, hogy finom mungi édesség, ami ő nagyon szeret, de... The gargoyle. That's where I need to speak the password. Mondja is, hogy ő a mungi édességeket nagyon szereti, és főleg a
finomságot, ami citromos italból, amit vízbe kell oldani, mert szóval nagyon savanyú, hú. De én is szerettem azt a valami perzsgős izé volt, nem tudom mi volt a neve. De megvan. De csak velem. És én azt nagyon szerettem például. Volt, amitől fájt a fejem, például a patogos cukorkáktól, és sajnos én nem mehettem. De volt olyan, de megkínáltam, akkor vettünk, mert tesóm is szerette, ő meg ehette. Incendio! De voltak. Revelio. Toujours pure. Ja. Egyikben finom a múli édesség, ahogy mondja a Dumbledore professzor a citromos italból. Ez is nagyon bennem maradt amúgy ezt a citromos italból. Tessékséget? Revelio. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? Amúgy itt régi igazgató portréológ. Belengő. Az mindig itt van. A jó kis tejáját professzornak. Vagy úgyis kap másikat, úgyis kiült már. Később kell visszajönni. Alohomora. Jöttem. És itt föl. Majd eltűnt a izé. Nem van. Várjátok, mert eltűnt a... Néztem, hogy kikon mentek ki, nem? Jön be is tárolódott. Na, ezt megcsinálja. Beszállódik. Nem kéne. Hopp. Egy pillanat. Toronyban vagyunk. Hát nem mondtam, hogy tovább is megyünk. Valaki a órát piszkálja. Van ilyen... A kis ólyomban. Hát majd meg tudom mutatni, hogy hová elmondom. Nincs semmi. Csak a kulcsra jöttünk, azt meg a egyen lejjebbi részen való. Csak ilyenkor nem tudunk csinálni semmit, mert ilyenkor... Alohomora. No.
is van. Nem félek, hogy tele leszünk, mert tudjátok, most van helyünk bőven. Revelia. Jó, más, jó, tudom már, hol lesz még. Ott is van. Na, akkor még van egy ilyen. No, majd That must be the pedestal. Na, ez se 5 perc lesz, de megoldható. Ott van a mandekácsémmel állata, a kígyó. Where am I? Professor Fitzgerald, can you hear me? I am here. In this place, you may call me Eve. Hogy bolyog a feje? Félretétek? Amúgy a 3 testvér. To a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. 3 testvér történetét fogunk most végignézni. Use the tools you encounter to find in this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. És sajnos ez a 3 testvér története abban fejeződik be, hogy tudjátok, hogy 3 testvér találkozik a halállal, megteremti 3 lelkét a láthatatlansági láthatatlansági köpenyt kapnak. Egyik testvér kér egy olyan köpenyt, hogy nem, az első azt kéri, hogy legyőzhetetlen legyen, akkor eltől egy bosszabbá, letől egy bossza, pokolról egy ágat, és abból csinál egy bosszabátszát. A második azt kéri, hogy a második testvér azt kéri a haláltól, hogy vissza tudja hozni a élők sorában a mennyasszonyát, aki fiatalon meghalt, de a halál nem tud, halálaktól akkor ő nem tud, kivesz a tóból egy követ, és amúgy pont a harmadik testvér köpenyét hatnunk, és úgy van, hogy a követ megfordítja, hazamegy, megfordítja a követ, és visszakapja a mennyasszonyát, de a mennyasszonya boldogtalan, így a második testvér is a halál... Ja nem, első testvér akkor melegyőzhetetlenné, és legyőzte egy ellenfelét, de ellenfelem meg legyőzte őt, és megölték álmába. A második testvér akkor kerül halálkészre, amikor visszahozta a mennyasszonyát a halálból, de a mennyasszonya boldogtalan lesz, és ő is megöli magát, így a halál kezére kerül ő is. A harmadik testvér akkor kerül a halál kezére, mert ő egy köpenyt kért, ami most rajtunk is van.
akkor kerül a halál kezére, amikor mikor megszületik a fia, és Agastán korábban érte el a még, más szóval megölekszik, és ő nem boldogtalanul hal meg, hanem a feleségével, meg a fiával él, de végül őt is eléri a halál, de már Agastán korábban éri el. És ő is a halál kezére kerül így. De ő mielőtt meghal, a fiának adja a láthatatságát, és köpen, és neki boldog vége lesz a történetének. A másodikat tudjuk, a harmadikat tudjuk, első tudjuk, a másodikat tudjuk, akkor hal meg, amikor... That's where I need to go, but I need to find a way past them. Podat viszünk végig. A harmadik testvérnek a palássát hordjuk amúgy. A második testvér meg a kő. Menj már arrébb. Már így is meghaltam kétszer. Ami ha nem vagy türelmes, így meghalsz párszor. De sajnos ezt ilyen most. Itt kell vagy menni. Csak előtt vagyok, nem tudom. Megfordulni. Na mondja is a csarci, hogy itt nem tudjuk átudni. That doorway looks like the only safe way forward. Na itt is figyelj, mert itt is vannak. Látjuk amúgy a... Majdnem lebuktunk. Figyelj nekem, mert itt a hal meg... Amúgy rajtunk is láthatatlanság köpeny van, mint rajtam. És visszaindul, és most megyünk. De megfussolj, hogy ne bújtsunk le. Úgy. Mondhatnám magamra is, de én a izé vagyok. Ott van, nézd a pálcán. Ja, a köpeny. Előtte a köpeny, és utána a pálca. Can this be? I think I'm invisible. És érdekes mond, van aki kinyitja nekünk a... izé. És ha jól tudom, mint kelhetjük itt a... They can't see me at all. I can get closer to them. Mert varázsigényt használtunk, így az halál megtalál, de ha itt használunk, köpeny, nem találhatnánk. Most jön a pálca. Where are you, Neve? Csak átvisz máshová. Ez volt a harmadik, első testvér. Egy kis haltolás jön most át. You have avoided death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Mystery van a legendás pálca, ami Dumbledore-nak is megvolt, utána Harry lett, Harry visszaadta Dumbledore-nak, mert ő már a filmben úgy volt, hogy eltűri három felét és csinálta, másikat a könyvben meg úgy van, hogy megjavítja a saját pálcáját és visszarakja a jogos tulajdonosságának, már szóval Dumbledore séjába rakja be. Kecske! És tényleg kecske amúgy. Kis harcolások jönnek.
Hát kicsit könnyű, mert itt a legendás párcáról beszélünk. Mivel... Ha lehet hallani a csilingelést, akkor jó vagy. Itt szerencsére csilingelni fog, ha kivégezted a részt. Még egy kis harcolás. Gyertek, ti! Na, meg is van jó. Gyorsan telik, ha így csináljuk. Úgy látszik, régen nem volt elég a hajszé, hogy csak egy kobbat. Akarom megnézni, hogy... Na, tartunk. Nem lesz könnyű. Nincs se. A legvésőznél is van egy kobbat itt. Jó, 3. Akkor meg is valójuk úton. Ennyi. Mondtam, hogy ki kell végezni, ha lehet a részt. És még nincs vége. De az évben még nem találkoztunk. Igen, most jön a halál. Most kell legyőzni. Most kapjuk meg a magyar. Látjátok, mennyi időn van végezni egyébként. Meg 30 cicékkel. Nem mit se tokozni egy. Anélkül, hogy téged kiítélnének. De ezt nem akadályom úgy. Na, 2 is van. Hopp. Nyilvát is elnyomtam. Megtölték.
Ami ezt nem könnyű, hogy így okoztál sebbe. Igen. Na, ott a lényeg, hogy könnyű sebezte őket, hogy ne éljenek hozzád. Hát úgy emlékszem, régen csak egyesével lehetett így ölni őket. Na halál. Egy sikerült. Nem baj. És jó vagyunk. Hú. De a halálósítni nem olyan könnyű megcsinálni. Hát akkor én is szenvedek vele, pedig nekem ez... És most jön az, amikor temetőbe megyünk. Meglátjuk a sírt. Mert jó ruhája van. Még nem az van rajta, ami mi használjuk. Feltámasztáskör. Most jön a vége. Amúgy gyors, csak idő. Miért megcsinálom? Ja, meg persze nem. Itt van, amit le kellett győzni. És még mindig nem találkoztunk mindennel. Ami még olyan... Na, lassan itt vagyunk. You are far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. She's gone. Oh, poor Neve. Gone so young. Neve! Why? May her memory be a treasure to us forever. Halál mondja, elmegy, csak megnézte, hogy mit eljöttünk el. Hogy beszélni akartunk a csajtnyival, de a három mesébe... You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of this stone can only conjure a shadow of my former self. És kövessük most. Menjünk. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Ugye ott vagyunk, ahol előbb, csak másik szobornál. Remember that as you witness my memory. A memória tárhoz kell mennünk. Megnézzük, mi történt. Menjünk. És még az egyiket nem ismerjük. Az amúgy könnyű próba lesz, nem olyan nehéz, mint ezek. De most már haltól is többet kell. A báltám is más. Isadora, what you did for your father was remarkable. Wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong hands, You saw what I did for my father. Oh, Neve, Már imagine the léteztek good we could do. nyarok mikor. Everyone is in some kind of pain.
Nem mondod, hogy ő majdnem ölte meg. Valamit csinált vele. Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Mindent megtudtuk a csajról. És visszatértünk. Figyeljétek, hogy máshova tértünk itt, amit kellett volna. Revelio. Most ott vagyunk, ahol mikor a izénben voltunk. Kitmózba, hasonló helyen. Na. Újabb kész. Megjöttem professzorok. És megjött a utolsó. Has someone completed the first 3 trials? Ifedél, holóhád, hungambum. Szerintem ezt tekintik. You are so... Young. I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. Négy The pensive alapító. memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. I was amazed to see that it seemed to give her some sort of power, and that she could harness it. But how? I worry that you seem more intrigued than repulsed. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizard kind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was, and she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Négy alapító. Egy kicsit se hasonlítanak eredetileg. Ennyi jó volt. Jó. Elég érdekes történetek. Oda is megyünk, csak először. Hospitálszány. Nem lesz jó. Messzire kerülök. Most a beszélgetés nem indul el, de jó. Igen, egy ideig a izé nem indult el, azt kijavították, most meg a beszélgetés. De a küldét meg nem megkaptuk.
Fölni. Na, az is izgalmas lett, vagy később, de fölni. Az akkor azért nem tudod, mert fölnézhet kell majd mennünk. Azt meg holnap, mert az is dungeon, de könnyű dungeon, annyit mondok, de inkább holnap, mert az át kell menni a másik részhez. Annyit mondok. Most eladogatunk, megnézzünk, mit találtunk, és már ennyi lesz. Főleg még ma. Meg lehet, beszélünk Natival, mert Nati is nagyon akar velünk beszélni. Tudom a tesójáról, hogy megöltettünk. Pedig nem tettünk olyasmit, csak azért mentettünk meg, mert na, azért ő megkért. Nem tudom, unokapátyja vagy tesója, nem tudom mi volt. Meg még fölmegyünk a papírért, igazhatott szobájába. Jó kis gyaloglás. Nyugi, visszafelé nem gyalogjunk. Ilyen pofárban. Amúgy érdekes története van ennek a három testvérnek, hogy hát nem találnak hidat, és mit csinálnak hidat, de a halálnak megtették, és a halál megajándékozta őket, de utána meghalnak. Soha nem értelmezte a halált, hogy miért ajándékozta meg, amikor tudja, hogy megölni. Halnak. Mert tudjuk a listája, hogy ki vagy azért adja nekik, mert tudja, hogy ezt meg kell halniuk. Valamit találtunk, majd mi lehetette. Ha már itt voltunk. Ezt így kell kinyitni. Úgy tudom, hogy csak egy van ilyen. És csak a igazgató szobájában van hozzá kulcs. Igen, utolsó challenge-ben van. Így. Na. Utolsó Hogwarts challenge is megvan. Ami elég könnyű volt ahhoz képest. Jó? Revelio. Nice. Na. Meg is vagyunk. Ez a inventory. Elég sokat találtunk. Elegásabbat. Van egy pár. És ezt mind így lehet gyűjteni. Vagy egy alap. Akkor kapod a... Na akkor előtt Nati. Beszéljünk Natival. Utána menjünk a
föl a toronyba, megnézzük a állatkáinkat, megnézzük, majd bármi. Nothing. I have been meaning to speak. I still can't believe we escaped the Ashwinders. You may not realize it, but you are the talk of the school since you saved me that day. I wonder how everyone knows about it. I told my mother in the hope that she would be more forgiving of what I have been up to if it came from me. She likely told other professors, and news travels quickly. Unfortunately, she might, in fact, have been even less forgiving than I'd hoped. If she knew more about what you've done, I suspect she'd be proud. If she knew any more about what I've done, she would never let me out of her sight again. I'm sorry. Has Officer Singer done anything with the evidence we provided? She has not. Harlow is as strong as ever. Someone needs to stop him, whether it is us or Officer Singer. If someone had stopped the monsters like him in Matabeleland, my father would be alive today. What exactly happened to your father? It was a beautiful day. My mother had gone to tend to a neighbor who was ill, and so my father and I were galloping in the savannah. Galloping? Your father was also an animagus, I take it? He could become the most majestic giraffe, and he would carry me on his back, my arms around his neck. We were on our way home when we surprised a group of bandits who had come from our village. One of them saw me just as he removed a scarf from his face. He shouted and then aimed his rifle. He didn't want you to identify him. Exactly. In an instant, my father bowed his neck to protect me and was hit. As he fell, my father changed back into his human form. When the bandits saw this, they turned and ran in fear. Magic terrified them, and then he was gone. And it was all my fault. Your fault? How so? He died protecting me. If I had been capable of protecting myself, he would still be alive today. My mother and I tried to go on without him, but it became too much for us there. A few years later, we left to come to Scotland. I'm sorry, Natty. I can't imagine what you've been through. Your father sounds exceptional. He was. Truly extraordinary. And thank you for your kind words. We all have our burdens. My father had a saying about that. Yes, I remember. Rain does not fall on one roof. Soon you... Thank you again for saving me. You deserve all of the praise you have received. Revelio. Menjünk a toronyba. Én megtettem még, mert Nati képes órákig beszélni. A kett unalmasá válni. Blablabla. Ha legalább beszélne néha. Egy, kettő jó. Hello, Deke. Professor Weasley said you had an idea. Indeed, Deke does. Deke knows that you want to learn about all sorts of beasts. And Deke recently heard rumors of a phoenix nest in a nearby mountain. A phoenix nest? I wonder if it... Deke would not doubt it. Well... Ja, phoenix kell kitavadolnunk. Akkor kezdjük dobtunk. Közben. Játék eddig kell beszélnünk. Phoenixről. Csak közben jobb kesztyűt találtok. Ja, hogy már át is fejlődött, de jó. Igen. De... 10-ből 10. Itt valami olyasmi. Ó, most már. Na nézzük, mi kell kecsiünknek a fejlesztésére. Egyelőre nem tudták. Na mindjárt megyünk meg egy kis törmet. Vagy holnap minden folytatjuk, csak közben bemegyünk a állatkáimhoz.
Wingardium Leviosa. That relic is the key to saving Anne. I know it. Meet me outside of Feldcroft as soon as you can. Nem menek. Jó. Elég. Nem tudom, hogy földnődnek-e állatkák. Jó, még. De először még, miért elmegyünk, először fölmegyünk. Igen. Revelio. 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 Elkezdődött másik. Nagyon lassan töltődik a... Kis csókék. Anya édesek ilyenkor. Ja. Believe how many beasts you have here. Jaj, máshova raktam a... Take this. You should be proud of all the potions you... Hogy is jó is a tűnat is. Hihetetlen vagyok. És tényleg.
Dicsőködjetek meg. Mindannyian. Jaj, mindjárt előttem. Köszönöm. Hol van a lovacskám? Mit megjelöltem? Revelio. Ennyit jósatni túl kellene. Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. A másik oda. Mindig eltévedtem. És régen voltam itthon. Megint. Leállt a gyártása tényleg, mert ó, még forrásszó volt, így be kell mennünk órára. Amúgy nem olyan érdekes, csak órára beülünk. Unikornis. Aha, na, legközelebb ebben foglalkozunk, sátok, csak először. Unikornis, és meg is tarthatjuk, úristen. Ez egy unikornis munka. Majd mutatni tudom, mert azt egy kicsit lehetem. Mert nem csak unikornis kell fogni, hanem konkrétan unikornis faj. Ugye azt a nemes unikornist kell fogni, és azt kicsit nehetebb. Mit váltottunk át? Elég sok minden. Penny wishes you safe and wondrous travels.
Na nézzük, mibe álljuk be. Talán Pennyvel úgyis szereti, ha foglalkoznak vele. 77 tartalék, nagyon jó állunk. És hány óra? 40. Az igen, már 40 órát kivittünk már most is. Hát jó, 40 óra.